tudtam, hogy egyszer ügyvezető leszek, és aztán az lettem. Most azt az állapotot szerettem volna valahogy tényleg a belső hangomra hallgatva, hogy megengedni, hogy ne én döntsem már el állandóan, hogy mit csinálok és mi történik, mert ez sikert okoz, de boldogságot tartósan nem. Felfedeztem az elmúlt években, hogy a kívülről érkező fény ezt nem tudja a belső hiányokat feltölteni. Pillanatokig igen, meg tud adni sikerérzést. És amúgy nagyon nehéz, én szerintem vezetőként ezt így helyén kezelni, hogy tényleg minden arról szól, mintha így a világ közepe lennél, úgy vagy kezelve. Amit igazából Harvard ad, az a magabiztosság. Leülsz egy asztalhoz 8 emberrel, azok 8 nyelven szólnak meg. Egy vagy közülük, mindegy, hogy melyik országba jöttél, mennyire tudsz angolul, senkit nem érdekel. Ül egy férfi Szaúd-Arábiából, aki éppen több mint 100 felhőkarcolót épít. $milliárdos, eljön tanulni. Ott ül egy nő, aki a Pixarnál dolgozott, Steve Jobs-szal dolgozott együtt, ők csináltak a Toy Story. Ott ül a harmadik srác, aki Karikó Katalinak valamilyen haverja, akik együtt fejlesztették ki az oltárt. Tehát ilyen arcok ülnek sorban. Gazdagok is, okosak is, és ez adná egy magyarnak ugye rögtön magát, hogy hát ki vagyok itt, összehúznám magam kicsire, de hogy itt nem kell. Azt éreztem, hogy másfél év innen az utam, és máshol van dolgom, mint amerre a Rossmann karrierem tart. Félve vallottam be magamnak is, hogy nem vagyok boldog egy ideje, és idő kellett ahhoz, hogy ezt felvállaljam, és meghozzam a döntést. Hónapokon át hezitáltam, hogy mi a helyes lépés. Az árufeltöltéstől az ügyvezetésig kitaposott ösvény, a több mint 20 év alatt felépített státusz és biztonság azok, amelyekre tényleg szükségem van? Vagy arra az útra lépjek, ami számomra ismeretlen, amitől félek, és ami mégis vonz. Ezek nem az én szavaim, hanem Németh Kornél, a Rossmann Magyarország még pozícióban lévő ügyvezetőjének posztjából idéztem. Kornél, milyen érzés volt megírni ezt a posztot? Megírni nehéz volt, kitenni felszabadító. És milyen visszajelzéseket kaptál? Nagyon vegyes visszajelzéseim vannak, általában az emberek értik, meg értették, amit írtam. Azt gondoltam, hogy nem biztos, hogy egyértelmű lesz. Pozitív alapvetően. Pozitívak. Konkrétan kimondhatjuk, hogy szinte a LinkedIn felrobbant. Én megnéztem még a felvételünk előtt, több mint 4000 like érkezett erre a posztra, és több mint 200 komment. Mit gondolsz, miért ment ekkorát ez a bejelentés? Én azt gondolom magamtól, meg amit itt tapasztalok abból, amit írnak az emberek, hogy ez nem csak az én témám, hanem sokunk témája, hogy benne vagyunk egy verkliben, ami kívülről csillog, meg belül is rengeteg szép oldala van, de nem biztos, hogy az a hivatásunk, ami mi a dolgunk a világban. És ezt szerintem érezzük sokan, vagy sokan érezhetik. És hát most volt valaki, aki felvállalta ezt is, megírta őszintén. Ez elhangzott a posztban is, hogy te hezitáltál sokáig. Nagyon sokáig. Mennyi ideig? Nagyon érdekes, mert az, hogy én nem fogok itt dolgozni, az egyszer, az már nekem régóta megvolt, évek óta, hogy én egyszer majd egy valamilyen segítői pályára fogok egyszer mozdulni, de én azt gondoltam, hogy valamikor 50 környékén majd ez eljön. Mert az első évek nagyon boldogok voltak itt, tehát nagyon önazonos volt. Ma is jól érzem magam, hogy szeretek itt lenni, szeretnek engem, és nagyon jó dolgom van itt. De úgy valahogy egy 2 éve körülbelül egyre inkább éreztem, legalább 2 éve már, hogy egy ponton ez el fog jönni, és hamarabb el fog jönni, mint mondjuk, hogy betöltsem az 50-et, vagy szóval odébb lesz az még, vagy hamarabb jön, úgy értem. És aztán a döntés egyébként közel egy éve született meg, és tavaly a nyári hónapokban ültem le a tulajdonossal először, aztán több ízben beszélgettünk arról, hogy én miért akarok más csinálni. De hogy hosszú hónapok mondjuk így legalább. Még érezni, hogy mindig elérzékenyülsz ettől, elcsuklik a hangod. Igen. Nagyon érdekes, mert nagyon felszabadító a döntés maga kimondani, és azt kommunikálni, ami a valóság. Nagyon szeretek őszintén működni, meg transzparensen, és a tapasztalásom az volt az elmúlt hónapokban, így a tulajdonos kérési tiszteletben tartva, hogy nem akartam bizonytalanságot kelteni. Egyébként az volt a megállapodásunk, hogy amikor ő majd egy ügyvezető, egy új, vagyis 2 utódom lesz egészen pontosan, akkor már az ő érkezésükkel jelentjük be az én kilépésemet. És én ezt nem értettem ezzel feltétlenül egyet, de úgy éreztem, hogy annyira sokat kaptam ebben a vállalatban, hogy nekem ez így rendben van. Ugyanakkor azt is éreztem az elmúlt hónapokban, hogy azért én tartok egy képet kifeszítve, így mindenki felé, hogy itt minden oké. Én beszélek a stratégiáról 27-ről, meg 2030-ról, meg egyebekről, de tudom, hogy nem leszek itt. És ez egy nagyon ambivalens, nagyon-nagyon nehéz érzés volt, és eleinte még így vittem, de egy ponton egész egyszerűen elfáradtam ebben, és nagy szerencsémre egy sajtómegkeresés is érkezett egyébként, hogy igaz a hír, és hogy szívesen megírnák ezt, és tudod, ez úgy van, hogy azért tehát a top 100-120 cégnek az élén lévő emberek nincs sok, annyi vállalat van, tehát hogyha a fejvadász elkezd keresni, fölhívja ezt, fölhívja azt, az hazamegy, hiába írt alá egy NDA-t, az elmondja a feleségének, az a kozmetikusának, hogy ő elmondja a haverjának, szóval igazából a hír nagyon gyorsan el tud terjedni, és azt mind a ketten egyetértettük a tulajdonosan abban, hogy nem szeretnénk, hogyha a sajtóból tudná meg bárki a munkatársak közül,
Így aztán megcsináltuk a bejelentést. Lénárt Viktor szervezetfejlesztő és tréner volt egy korábbi vendégem, és ő mondta azt, hogy amikor egy felsővezető egy hasonló váltáson megy keresztül, akkor az egy fájdalmas folyamat tud lenni, mert ő így fogalmazott, hogy gyakran rájuk nő a páncél. És a páncélnak része a céges autó, a kiemelkedő fizetés, a csapat. Mi a helyzet nálad ezzel a páncéllal? Én ezt identitásnak értelmezem, hogyha ezt így megengeded. 18-ban léptem ki az Aldiból. Nem saját döntésből, ezt vállalom mindenhol, hogy engem onnan elküldtek. Nagyon hosszú politikai vita, meg vitahelyzet után én magam is el akartam jönni, de szóma szummárom egy közös megegyezéssel az ő kezdeményezésüket távoztam. Szeretjük egymást, azóta is visszajárok oda, kávézunk, üzletelünk, szóval minden oké. De hogy én amikor eljöttem onnan, én azt képzeld el, hogy amikor letettem a nagyautót, és kijöttem az Aldiból, letettem az öltönyömet is, én azt éreztem, hogy az én identitásomnak a jelentős része az megszűnt. És nagyon pusztítóan nehéz tapasztalás volt az, hogy ki vagyok én az Aldi nélkül. Ki vagyok én, hogy nem vagyok cégvezető, nem nyílnak a kapuk, nem veszik fel úgy a telefont az emberek, nem fogadnak a miniszterek, sorolhatnám. Ami korábban abszolút az életem része volt, hogy azzal kávézok, akivel szeretnék, azzal találkozom, akivel akarok, azzal üzletel, akivel, tehát hogy ezek a kapuk nyílnak. És hogy ez nagyon, nagyon nehéz felismerés volt a valósága annak, hogy ez közel sincs így egy Aldi hátszél nélkül. Úgyhogy ebbe a rosszmanos pozícióba igyekeztem úgy belemenni, hogy már erre emlékeztessem magam, és minden egyes dolognál, akármikor fizetésem, bónusznál, új autónál, tök mindegy milyen helyzetnél, címlapnál, bármilyen helyzetnél emlékeztettem magam rendszeresen arra, hogy ennek egy jó része nem nekem szól, hanem a státuszomnak, amit éppen én töltök be. És hogy nagyon sok olyan helyzet van, amiben nagyon könnyű belecsúszni, szóval én nem, a Viktor mondott, azzal nagyon tudok azonosulni, mert ülsz a business classon, fogad a hotelben, már be se kell csekkolni, fogadnak a nevedre, már úgy ülsz be a Mercedesbe, hogy nehogy bevágd a fejedet, már úgy helyezik be a kis fejedet az autóba, hogy hideg vizet kérsz, vagy meleget, és savasat, vagy középsavasat, szóval nagyon extra, ez nagyon meg lehet szokni. És nyilván ez a csúcs része, mert nagyon sok nehézsége is van a sikeres életnek, de hogy erre tudtam azt hiszem figyelni, de majd, hogy ez valóban sikerült, ezt majd megmondom egy fél év múlva, vagy egy év múlva. Pont ezt akartam kérdezni, hogy akkor van-e már válaszod arra, hogy ki leszel majd a Rossmann nélkül? Nincs jelenleg. Azt érzem, hogy ez most először van az életemben, tehát hogy én nagyon úgy működtem meg azt az én tapasztalásom az életben, hogy én kitalálok valamit, akkor az így megcsinálom, és hogy mindegy, hogy mi az. Tényleg nagyon szélsőséges példákat tudok a magánéletemből is mondani, amiket így fejbe vettem, hogy én kivel akarok megismerkedni, és hogyan, és az így megtörtént, hogy így tudtam, hogy egyszer ügyvezető leszek, és aztán az lettem, és az is egyedül, nem tudtam, hogy hogyan. De hogy most azt az állapotot szerettem volna volna, tényleg a belső hangomra hallgatva, hogy megengedni, hogy ne én döntsem már el állandóan, hogy mit csinálok és mi történik, mert ez sikert okoz, és nagyon örülök ennek nagyon sok szempontból, de boldogságot tartósan nem. És én ezt ismertem föl, és ez persze könnyű kívülről megítélni, hogy hát jó, hülye vagyok, hogy minek dolgoztam ennyit, hogyha ez boldog akartam lenni benne, de én azért azt látom, hogy nagyon sokan dolgozunk azon, hogy boldogok is legyünk, meg sikeresek is. Tehát én amikor a döntést meghoztam, nagyon erős volt a hangom belül, de azért én körbenéztem a piacon, hogy mi újság van, még 10-15 év múlva hova juthatok, és akkor így néhány kivételtől eltekintve én nem láttam magam egy jó példát. Olyan példát, amilyen én szeretnék válni. Néhány kivételt még egyszer azt elmondom, hogy van, de hogy így nem nagyon láttam, és aztán azért választottam önmagam ebben a helyzetben, és azt mondtam, hogy akkor majd lesz valahogy. Talán vannak ezek a helyzetek a majmokkal, tudod, hogy fogják az egyik ágat, és meg nem fogja a másikat, hogy nem engedi az elsőt el, és biztos neked is van emléked gyerekkorodból, hogy csajoztál, de akkor megismerkedtél ki mással, akkor nem zártad le addig, amíg nem volt meg a másik, mert 15 évesen és hogy ugyanez van a munkában is sokaknak, hogy nem szól a főnökének, hogy nem érzi jól magát, nem képviseli önmagát, nem kér fizetésemelést, hanem akkor elmegy máshova, könnyebben menni máshova. Megjegyzem, a problémák úgy, hogy szembe jönnek egy másik munkahelyen is, de ezt zárva bezárva, és akkor teljesen hideg zuhanyként ér a főnökét, ugye most fölmond, és ilyen könnyeden mondja, hogy akkor vagy a kifejezés, bekaphatod el, és a kifejezésé, és most elmegyek máshol dolgozni. Nem ez a megoldás. Egyébként képzeld el, most az jutott eszembe, hogy én annó 20-as éveimben írtam egy bakancslistát, hogy mi az, amit én el akarok érni a 30-as életkoromra, mire betöltöm a 30-at. És szerepelt rajta egy ilyen, hogy én 30 évesen már biztosan nem leszek alkalmazott. Tehát, hogy én már tudja, hogy a saját vállalkozásomat fogom építeni. Eljött a 30, és még mindig alkalmazott voltam. De azért, hogy nagyobb legyen a valószínűség, hogy tényleg megmerem ezt lépni, emlékszem, hogy a baráti társaságban elmondtam mindenkinek, hogy gyerekek, én tuti ott hagyom a multit, és irány a saját biznisz. 31 lettem, és az egyik lány emlékeztetett a születésnapi bulimon, hogy na, Imi, hát mi a helyzet? És mondtam, hogy hát még kicsit várok, de majd. 32, és még mindig ott dolgoztam.
És akkor már annyira feszített belülről egy nyomás, hogy nem csak az ígéret, amit tettem másoknak, meg magamnak, hanem annyira nem éreztem jól magam, hogy emlékszem 2015. január 16-án, de ki emlékszik már ugye, besétáltam a főnökömhöz, és felmondtam. Bejelentettem a felmondásomat. Volt B-opciód? Nem volt B-opcióm. És képzeld el, hogy annyira megéreztem a szabadság ízét, ezt a fajta felszabadultságot, amiről szerintem te is mesélsz, hogy még aznap délután arra is rájöttem, hogy az akkori párkapcsolatom az engem gúzsba kötött, abban nem tudtam már önmagam lenni, és ugyanazon a napon az akkori barátnőmmel is szakítottam. Wow. Tehát, hogy ilyen dupla felszabadulás élményem volt, és nekem, nem is azt mondom, hogy új életem kezdődött, de sok szempontból mégis. Tehát csak rá akarok erősíteni, hogy igenis, vannak olyan döntések, amelyeket nagyon nehéz meghoznunk, mert félünk, hogy mi jön utána, de az a felszabadultság, az akkor erőt tud adni, ami adott esetben nehéz dolgokon is túl fog minket lendíteni. Fantasztikus megérezni ezt, de akkor nem éreztem még, amikor miért ezt kikommunikáltam volna. Én nekem valahogyan, tehát nagyon sok dolgot hozok a szüleimtől, mint mindannyian, és abban rengeteg pozitív, meg nehézség is van, de hogy azért azt a fajta magam velem született ilyen pozitív hozzáállást, vagy hitet, azt a belső reményt, hogy annak valami értelme kell legyen, hogyha nekem ez a vágyam, hogy én menjek tovább, az így megvolt. Tehát és most is itt van bennem ez a belső hitem, hogy vannak ötlettel a padlás tele van, tényleg lehetőségem is, meg a munkához tudok alázatosan hozzáállni, de hogy így van egy nagyon erős hitem abban, hogy ez így jobb lesz. És amit mondasz, ez nagyon inspiráló, mert hogy így érdemes, nem? Abszolút, csak így egy életünk van, ahogy a posztodban is leírtam. Amúgy én szerintem, ami nehéz, az a kipárnázottság. Nem tudom, neked volt-e élményed, vagy nem, hogy azért egy CEO-ként így minden oké. Tehát, hogy így anyagi szempontból, elismertség szempontból, tényleg mondtam, hogy bármikor bárkit elérek, akit szeret. Tehát, hogy ez annyira könnyedé teszi az életet sokszor, hogy látom, hogy ez nagyon könnyed tudna lenni, hogyha boldog lennék benne, vagy jól lennék benne. Aki nem ismeri mélyebben a Rossmannt, azért áruljuk el, hogy 2500 kollégának vagy a vezetője még jelen pillanatban, ugye most még Rossmannos vagy, ezt még tegyük hozzá, és a Rossmann az éves szinten több mint 200 milliárd forintos bevételt csinál, tehát hogy egy elég komoly méretű cégről beszélünk. Évvégén több mint 270 áruháza lesz a Rossmannnak, ez a Magyarország legnagyobb drogéria hálózata lesz egyébként évvégére. Polcszám tekintetében forgalomban nem, ott még van egy kis behozni valónk, de 200 milliárd fölötti forgalom, ezt jól mondod, és a 2005 vagy 600 munkatársból közel 300 kismamánk van, nagyon kevés olyan vállalat van, ahol ennyire magas a nők aránya is nagyon magas, 90%, meg a kismamák aránya is. Tehát nálunk az, hogy valaki elmegy szülni, meg aztán visszajön valahogy a 4-6-8 órában, ez a tökre az életünk része. Azért is nagyon nehéz volt a döntés, mert nagyon érzékeny a közeg. Szóval a nőkkel dolgozni fantasztikus. A nők, nem akarom a férfiakat, meg magamat sem, magunkat sem bántani, de a nők eszméletlen hatékonyak. Tehát, vagy magamat mondom, amíg én pofázok a folyosón, csak nem tudom, addig ők elvégzik a munkát. Tehát, hogy sokkal hatékonyabbnak érzem őket, vezetőként is jobbnak gondolom őket, mint magunkat, férfiakat, ez az én határozott véleményem. És hogy nekem nagyon önazonos velük dolgozni, mert tök őszinte közök nem tudok is másolgatni. Figyelj, megérzik, hogyha nem mellé beszélnék. Tehát, hogy ők érezték, látták rajtam, hogy nem vagyok önmagam, és nekik is érdekes, nagyon nehéz volt befogadni az információt, de közben értették. Ez olyan fantasztikus élmény volt, hogy ott áll velem szemben 300 ember, ott a raktárban összejöttünk, meg egy videót felvettünk, utána a logisztikának is elmondtam, azok 500-an vannak ők, tehát hogy így utána a boltokból is rengeteg visszajelzés, hogy ők értik. És hogy ők ezt látták az arcon, és hogy felszabadultam, és ennek körülnek. Nagyon érdekes. Ez a sok női kolléga, a sok női energia segített neked abban, hogy te vezetőként sokkal őszintébb tudj lenni, sokkal sebezhetővé tudj válni? Abszolút. Igen. Igen. Határozottan. Wow. Egyébként ez azért is tiszteletre méltó, és azért is örülök, hogy itt is tudunk erről beszélni, mert nagyon sok vezetőn látom azt, hogy felépíti a páncélt, felépíti a tökéletes vezető képét, és ebből nem akar engedni. Tehát az, hogy ő elismerje, hogy nem tud valamit, hogy hibázott, hogy merjen sebezhetővé válni, ez nagyon kevés vezetőnek megy szerintem. Mit gondolsz, miért? És mit tanácsolná ezeknek a vezetőknek, hogy miért érdemes sebezhetővé válni? Velük érzek, azt tudom mondani, mert hogy tényleg nem egyszerű önmagunkat vállalni, főleg ilyen tétnek gondolt téthelyzetekben. Igazából, ha visszatekintek az én karrieremre, őrült nagy téthelyzetek azért nem nagyon voltak, csak abban a helyzetben benne lenni, bármi legyen is az, egy állami intervenció, egy versenytárs megjelenése, egy nem tudom, nagyon sok üzleti dolog lehet,
azért nagyon tétszerűnek tűnik. És azt gondoltam én is nagyon sokáig, hogy nekem tartanom kell a képet, a sikeres, stabil képet, hogy majd ott mindenki nyugodt legyen körülöttem, és én ezt le tudtam rombolni, hál' Istennek nagy részt, és nagyon fantasztikus, mert nem is igénylik a kollégáim, tehát egy másfajta mindset van a menedzsmentben, mint sok más helyen, vagy mint nálunk is korábban, és hogy felszabadító egyébként önmagamnak lenni. Egyébként az a nehéz, hogy most mondom, hogy szóljunk hozzájuk, de én velük érezve azt tudom, hogy nem biztos, hogy bemegy a message. Emlékszel egy olyan konkrét pillanatra, amikor azt mondtad magadba, hogy tudom, hogy ezt kéne mondanom, tudom, hogy ezt kéne, hogy átadjam nekik, de én inkább elmondom az igazat, elmondom azt, ami igazán ott van legbelül bennem. Ilyen cégesen nem, de magánéletből hozok egyet megengedet, hogy most a történet talán mindegy is, egy önismereti csoporton voltam, ahol a saját működésemnek egy olyan oldalát láttam meg, amit korábban nem. Vannak olyan szituációk, ahol magas intenzitású edzés közben, ugye már csak a hüllőagy marad a végére oxigénhiányos állapotban, az a személyiség részünk látszik egész egyszerűen teljes egészében, ami hétköznapokban nagyon sokszor nem. Olyan énemmel találkoztam, ami nekem új volt. És nem voltam rá egyrészt büszke, másfelől nagyon, tényleg ilyen nagyon meglepő, meg nagyon nem szégyenteljes, talán nem az a jó szó, de nagyon terhelt volt az érzés. És hogy én ott a közegben, biztos volt önismereti csoportban már, ott én szeretetben el voltam fogadva. Nem tudom, az élmény megvan-e, hogy így bármilyen lehetsz, hogy így szeretve vagy. És meg vagy tartva. És hogy nekem az élményem, az egy ilyen abszolút egy life-changing élmény volt, és azt én hoztam magammal, és az volt az érzésem, hogyha engem ott ezzel a minőségben tudtak ott szeretni, akkor nehogy már az üzletben én mellé beszéljek, vagy bármilyen más helyzetben. És amúgy ez az életemben is rengeteg változás hozott, mert hogy én arról szeretek beszélni, ami van, amit érzékelek, amit itt tapasztalok, és sok nehézséggel is jár, de azt hiszem nekem ez a könnyebb út. Nem tudom, ez így érthető vagyok-e, hogy... A nehezebb út, a könnyebb út? Igen. Ez olyan, mint a kilépés ugyanilyen, hogy az könnyebb lenne sokak szerint maradni, meg fejet hajtani, és nem, és akkor venni még valami szép dolgot magamnak, nem? Bizony. De hogy nem, az nekem sokkal nehezebb volna önmagamról lemondani, és így meg önmagamat választani, bár persze rettentő ijesztő, de egyébként meg nagyon felszabadító is egyben. Sok mindent elértél a Rossmann élén. Az egyik legemlékezetesebb szerintem az, de aztán majd te megmondod, hogy 2010-ben is elnyertétek a legjobb munkahely díjat, és ezzel párhuzamosan a fluktuációt jelentősen sikerült lecsökkentened. Minek köszönhető ez? Mik a fontos részletek? Annyit megengedsz kiegészítésként, hogy ez egy csapatmunkája. Tehát ebben nagyon-nagyon sokan dolgozunk, és sose volt egy one-man show. Én velem dolgozik egy 10 fős menedzsment, sőt, mi a Rossmannt nagyon sok éven át ketten ügyvezettük, tehát nekem ügyvezető társak voltunk, és ugye most második év vagyok egyedül, és az én utódlásom is 2 ügyvezetővel fog megtörténni majd a későbbiekben. Úgyhogy egy csapatmunka volt abszolút, de leginkább annak volt köszönhető, hogy ahogy mondtam, elkezdtünk azzal foglalkozni, ami van, sokkal élesebben behoztuk a problémákat a menedzsmentbe, sokkal élesebben kiraktuk az asztalra azt, ami nehézség jön vissza a kollégáktól, és elkezdtünk azokra nem akcióterveket, meg projekteket, hanem tényleg azokra válaszként működési mechanizmusokat kidolgozni. Csak egy példát, hogy hozzak, hogy egy ilyen legjobb munkahely felmérésnél ugye ezek számok, tehát ők 1-től 6-ig beixelnek valamilyen számot, és mi kérjük, hogy kifejezetten szeretnénk, hogy vagy egyik, vagy a másik végére x-elgessenek, középen már van nemünk előrébb. Tehát ha ami nem jó, akkor nyugodtan x-el 0-át, ha meg jó, akkor meg 6-ost. Ebben minden benne van az ő vezetőjével való működése, a központnak a támogatása, az ő elégedettség a bérével, egy csomó olyan. És hát az emberek nem voltak, első üzenet az volt, hogy nincs work-life balance, tehát hogy rengeteget dolgoznak, és hogy egész egyszerűen nem tudnak kikapcsolni. Erre ez egy nagyon erős visszajelzés volt. A másik, hogy a pénzen midőn sok területeken dolgoznunk kellett, meg még kell is, mert hogy vannak területek, ahol elégedettek voltak, és vannak, ahol meg nem. És a harmadik kulcs, egyébként legfontosabb szerintem, mert a pénzen ezen lehet dolgozni, meg a támogatáson, a vezetőnek a minősége, a vezetés minősége. Hogy az ő vezetője, az ő vele hogyan bánik, hogy érzi magát, amikor ő dolgozni jön, amikor a munkájára gondol. És ami különleges, mint mondasz ebben a legjobb munkahely felmérésben, hogy azért közel 80% a vállalatnak ajánlaná a munkahelyét másnak, és nem gondolkodik, rövid távon legalábbis, felmondásban, vagy munkahelyváltásban. Ami azért különleges, mert ez a 2500-ből több mint 2000 kék galléros, tehát a vevőinkkel találkozó bolti munkatárs, a logisztikán a kamionosokat találkozó logisztikus, raktáros, és hogy az ma, tehát az ő munkájuk, meg az ő munkahelyváltásuk nagyon rapid történik ma. Valahol 5000 többet fizetnek, vagy 10-zel, akkor átmegyek, és egy sarokodiban a Spár, a Tesco, nem tudom. Tehát, hogy mással fogod tudni megtartani őt valójában. És ahhoz a máshoz meg kell kérdezni, mire van szüksége,
oda kell figyelni, meg kell hallgatni, azt fel kell dolgozni, és ebben a HR-nek nagyon nagy szerepe van, de nem csak a HR, hanem a teljes menedzsment, hogy velünk gondolkodik, hogy megérti azt, hogy egy plakát nem érkezik meg időben, az milyen feszültséget generál boltba, vagy a kupon nincs beállítva a kasszán, az milyen feszültséget generál boltba. Ez fontos éreznie egy IT-snak, ebben van még sok területen a központban restanciánk egyébként ma is, de sokat fejlődtünk ebben. Az a benyomásom, hogy te egy nagyon emberközpontú, empatikus vezető vagy, ugyanakkor meg, ha jól tudom, a Rossmann folyamatosan kiváló számokat hoz és hozott. Szóval hogy fér össze egy vezetőnél az, hogy most a teljesítmény, az eredmény, a sikerkritérium, vagy az, hogy az emberek jól érezzék magukat? Melyik a fontosabb? Egyik a másikból jön. Nem is a jó érzés az érdekes, én nekem az, hogy biztonságban van. Tehát az, hogy valaki biztonságban van, de kihívások elé állítjuk egyúttal, az szerintem egy nagyon clear message, hogy figyelj, ezek a feladataid vannak, és én ezt várom el tőled, és ezeket tudom neked segítségként adni hozzá. De amíg ezek megvannak, addig minden oké. És amíg nincsenek meg, akkor kérlek beszéljünk, hogy olyan tudunk segíteni abban, hogy te ezt meg tud valósítani. És hogy neked ez oké-e, mit szólsz ehhez, el tudod érni, nem? Tudsz-e többet, tudsz-e kevesebbet, tudsz szól. Az a fajta párbeszéd, én azt érzékelem, hogy megvan közöttünk, ami ahhoz kell, hogy embernek érezze magát, meg hogy biztonságban érezze magát. És az emberek, figyelj, mindannyian szeretnénk egy jobb világot teremteni magunk körül. Tehát azért nem az átlag, hogy legyünk egy nap, azt teljen el valahogy, és elszívünk egy cigit, meg megegyünk egy energiaitalt. Biztos, hogy valakinek ez nem tudom, de hogy az én munkatársaim tetrekész, lelkes munkatársak, akik akarják a helyzetüket jobbá tenni, akik szeretnének vevőkkel dolgozni, vagy vevőket kiszolgálni, akik értik azt, hogy a kereskedelem az arról szól, hogy másoknak segítünk, ez így velejárója az életüknek, és nagyon alázatos munkatársaim vannak. És hogyha az ő kedvükben akarunk járni, amiket elmondtam azt szerint, akkor az eredmény jönni fog. Tehát nekem van egy mintám arra, egy tapasztalásom az elmúlt évekből, hogy nem fordítva csináljuk, és ugye sok cégvezető szerintem fordítva a lovon, mert azt gondoljuk, hogy csinálunk számokat, és ha majd lesz számok, adunk vissza, nem tudom, veszünk föl még embereket, vagy akkor majd. És persze mi is, gazdaságilag nagyon komoly matek van mögött, és ugye az elmúlt években, ha visszanézel, a Covid, energiaválság, inflációs válság, az állami intervenciók, itt az áréstoppal, a kiskeradóval, tehát vannak olyan lépések, amik a normál bizniszben nincsenek. Tehát sokkal egyszerűbb dolgom volt az Aldiban, nem tudom, 10 évig, mert ment az üzlet. Növekedtünk, és ment az üzlet. És ugye itt növekedni, eszmeten nehéz, de tudunk növekedni, csak hogy nagyon-nagyon nehéz. Többet dolgozunk ugyanígy pénzért a nap végén, mindannyian. Balogh Petya egy korábbi podcast epizódban mondta azt, hogy egy céget vagy a kontroll, vagy a bizalom tart egyben. A Rossmannt mi tartja egyben? Hát a bizalom tartja egyben, meg a tetrekész emberek. De a bizalom az meg belőlem, meg belőlünk fakad. Ez egy nagyon jó pont, amit a Petya mondott. Ez ugyanolyan, mint hogy kétfajta energia van a világban, vagy szeretetből, vagy félelemből, ugye ugyanez nem nagyon találunk más energiát én szerintem, és ugyanez van az én kilépésem mögött, hogy akkor most félek, vagy bízom, vagy hiszek. Ugyanez ez is. Vezetőként mindig is ilyen könnyen adtál bizalmat az embereknek? Vagy azért nálad is ott volt a kontroll, a mikromanagement, csak az a jó, amit én kitalálok. Dolgoztam egy német multinál, ez nem titok, tehát hogy ugye azt mondja a német, hogy Vertrauen is gut, Control is besser, tehát hogy a bizalom az jó, de a kontroll az jobb, és én ebben az érában nőttem fel. Egyébként nem csak ott, hanem a korábbi munkahelyeim is azért azok a munkatársak, akik tényleg óra-percre el voltunk mi is számoltatva, nagyon erős kontroll alatt voltunk mindig is az összes munkahelyemen tulajdonképpen, és ennek nagyon sok előnye van biztos, meg nagyon sok hátránya is van. És ezeket a hátrányokat igyekeztem még kikapálni a rendszerből, de nálunk is van kontroll, meg van percalapú elszámolása a logisztikán, meg szóval abszolút van és szükség is van kontrollra. A kérdés, hogy melyik hierarchikus szinten mekkora bizalommal tudunk dolgozni. A közvetlen menedzsmentednek mekkora a bizalmat adsz? Én teljeset. Ez olyan, mint tudod, a Szabó Péter mondja, hogy vagy terhes vagy nem vagy terhes. Ugyanez ez is, hogy most ez a félig megbízom benned, ez egy baromság szerintem. Tehát én ez a felépíteni a bizalmat, azt majd nekem egyszer egy fejvadász mondta, vagyis egy cégben egy ügyvezető, egy másik céghez pályáztam még az Aldi után, hogy akkor majd Kornét 1-2 év után megbízom majd magában. No, akkor ne is beszélgessünk tovább, mert most vagy adnak nekem bizalmat, vagy nem. Tehát ezt föl kell építeni, mondom, és akkor addig adnak 20%-ot, vagy 30-at, és meg később meg 80-at. Tehát, hogy így értem, hogy ez nehéz, és ami tényleg nagyon nehéz sokszor. De hogy én máshogy nem tudok. És amúgy egy nagy szervezetben az a fantasztikus, hogy azért, hogyha valaki nem illik oda, nem úgy dolgozik, és visszaél a bizalommal, azért az föltűnik. És akkor meg kell szólni. Volt már olyan, hogy megütötted a bokádat emiatt, hogy túl nagy bizalmat adtál valakinek? Nem jut eszembe történet, de olyanok voltak, hogy érezhetően valaki nem visszaél, de mondjuk erősebben élt a bizalommal,
mint mondjuk más, és az okoz feszültséget. Tehát, hogyha egy vezetőt mondjuk teljesen szabadjára engedve, ő osztja be a saját munkaidejét, azt sem akar, akkor megy be, és itt tovább, amikor akar, akkor nyilván lesznek, akik majd 9 és 3 között dolgoznak, csak lesznek, akik reggeltől estig, és akik reggeltől estig, az zavarni fogja, hogy a másik miért csak annyit dolgozik, de amúgy meg lehet, hogy annak van. Szóval ilyen feszültséget tudnék inkább mondani. Te mekkora bizalmat kaptál a tulajdonostól? Én ma is teljes bizalmat dolgozom. Tehát itt a céges hitelkártya itt van a zsebemben, ülök a céges autómban, hozom a döntéseket, zárunk, nyitunk, szerződünk partnerekkel előre 3-5 évre, nem tudom, most költözünk át Magyarország legmodernebb FMCG raktárába, azt teljes egészében a kollégámmal tárgyaltuk le a poros terektől egészen a zsírói épületig, amiben étterem lesz, meg 4000 négyzetméter iroda, ez egy közel 30 000-es csarnok, 6 milliárd forint beruházással teljes egészében a bizalmukat élvezet. Nem is lehet máshogy. Tehát én nem tudnék, én mondtam nekik, hogy idehoznak 2 kis németet, aki meg nézi, mit csinálják, hát ez nem fog menni. Egy auditot tegyenek rám, utána nézzék át, vagy akár akarnak közben is kontroll, bánom is én, de hogy így ne nézegessék már mit. És mondtad, hogy szó sincs erről. Tehát, hogy... És akkor jól sejtem, a 0. pillanattól kezdve meg volt ez a bizalom feléd. Abszolút. Vagy ezt kérted is különben, lehet, hogy nem is jöttél volna ide. Abszolút így volt. Abszolút így volt, igen. Közel 2600 kollégával dolgoztok. Ha valakinek van tapasztalata a generációkkal való együttműködésben, akkor szerintem te biztosan köztük vagy. Ugye te Y-generációs, vagy mi Y-generációsok vagyunk, ezt kimondhatjuk, de jól sejtem, az Y-generációsokon kívül vannak X, vagy akár Z-generációs munkatársaid is. Mikre jöttél rá az elmúlt években, hogy lehet jól együttműködni a különböző generációkkal? Vagy van ennek jelentősége egyáltalán? Abszolút van jelentősége. A kérdés szerintem nagyon jó, egy nagyvállalati szempontból. Ebben a generációban mi vagyunk a szalámi a szendvicsben. Úgyhogy én nekem az a szerencsém van, hogy én nagyon jól tudom érteni az én, nem a szüleim generációját, de hogy a tőlem idősebb, vagy tapasztaltabb generációt, és valamelyest próbálom érteni a lényegesen fiatalabbakat is. Abban több kihívásom van egyébként, mint a tőlem tapasztaltabb generációval, és valahogy egy ilyen híd szerepet igyekszem én képezni, meg a munkatársaim is. Egyébként a Rossmannban ugye főleg a boltvezetői, meg a logisztikán is, akik dolgozunk, ott egy picit a mi generációnk fölötti tapasztaltabb munkatársak vannak, vagy a mi generációnk, vagy az a fölöttiek, és a központban meg egy frissebb, egy fiatalabb generáció jellemzően, az is területfüggő, de mondjuk IT vagy marketing területen inkább fiatalabbakat lehet találni. Nem foglalkozunk ezzel tudatosan. Tehát egy-egy ilyen tréninget csináltunk, ilyen szóló tréninget, de tudatosan ezzel nem foglalkoztunk, még nincs olyan kiütköző probléma jelenleg, ami így nehézséget okozna. Ami nagyon nagy szerencsé, hogy mondtam, hogy nőkkel dolgozunk, és hogy van egyfajta nyitottság a nőkben, én nem érzékelek egyáltalán olyan nehézséget, amit nekem nehéz volna átadni egy tőlem 10-15 évvel idősebb munkatársnak. Ugye rendszeresen mennek nyugdíjba is munkatársak tőlünk, ez egy rendszeres élményünk, nyugdíjazunk embereket. És hogy ők is értik azt, hogy a világ ahogyan zajlik, úgy zajlunk mi is. Tehát, hogy én ebben nem látok kihívás jelenleg nálunk. Önismeret, vezetői önismeret. Sok helyen beszélsz róla, érezni, hogy te is ebben a témában otthon vagy. Mikor érezted először, hogy érdemes lenne megismerni azt a fickót, aki reggelente a tükörből visszanéz? Valahol a 20 éves korom végén, 30 éves korom elején a környékén volt, és érdekes, hogy először, amikor elmentem így segítőhöz, akkor nem azért mentem, hogy ő velem foglalkozzon, hanem prezentálni akartam tanulni, bármilyen érdekes, meg jó beszédet szerettem tartani egy ilyen karácsonyi vacsorán. De hogy azt követően jött az igény. Az életemnek voltak ismétlődő szakaszai, és akkor ezen elkezdtem gondolkodni, hogy ezek miért vannak vajon, és akkor a klasszikus, először könyveket olvastam, mint túl sokan szerintem. Akkoriban nem volt még podcast, ennyire legalábbis biztos, hogy nem, és akkor könyveket olvastam inkább, és aztán onnan később jöttek különböző segítők, akik kísértek az utamon. Mondasz egy-két fontos állomást, és azért is örülök, hogyha megosztasz ilyet, mert egyrészt szerintem manapság trendi önismerettel foglalkozni, meg önismeretről beszélni. Ugye a Karizma Podcast is egy üzleti, önismereti podcast. Másrészt szerintem sokan, akik ennek az útnak az elején vannak, azt gondolják, hogy hát elkezdek ezzel elmélyülni, és innentől kezdve csak fölfelé vezet az út. És én a saját életemben azt látom, hogy ennek vannak nagyon mély, fájdalmas pontja is, amikor legszívesebben föl se kelnél, vagy teljesen kicsekkolnál egy időre az életből. Amit megoszthatok, vagy így szeretnék megosztani, hogy fontosnak érzek, az, hogy az üzleti közegben, hál' Istennek, egyre inkább lehet jelentősége annak, hogy önmagunk legyünk. Ahhoz meg nem árt magunkat ismerni, hogy így mégis hogy működünk. Uh-huh. És hogy ez mondjuk 10 éve nem volt így. Tehát 10 éve nem volt senki kíváncsi, hogy nekem éppen meghalt-e valaki ma a hörcsögön, vagy jól vagyok-e, vagy hogy vagyok, legyenek kész a számok és pont. Vagy 15 évvel ezelőtt, és mondjuk ennek magban helye van.
És ez szerintem egy felszabadító dolog, hogy az üzletben is meg tud ez jelenni, így maga az önismeretnek a jelentőség, és van igény erre, arra, hogy értsük egymást, halljuk egymást, hogy ne csak a szavakat, hanem a mögötte lévő jelentést is értsük. És egyre kevesebb olyan vezetővel találkozom, aki kimeri jelenteni magáról, hogy ő köszönöm szépen, ismeri magát tökéletesen, és hogy jól van, hogy ezek a legveszélyesebb, tényleg legveszélyesebb emberek, azt gondolom, hogy a környezetünkben. Ha én is voltam ennyire gőgös, azt gondolom, meg szerintem sokan vagyunk ebben a cipőben, vagy magamról beszélek inkább, hogy én is voltam így. Ma már én azért nem merem ezt kijelenteni, hogy én mennyire ismerném magam, tehát én új meg új felfedezéseket teszek különféle helyzetekben. Te mennyire ismered most magad így százalékosan szerinted? Én szerintem rengeteg felfedezni valóm van még. Én nem is hiszem, hogy ez valahogy el fog fogyni. Tényleg vannak olyan oldalaim, amiket tényleg elég jól, azt gondolom, hogy azokat elég jól megismertem, hogy hogyan reagál bizonyos helyzetekre, meddig tudok vagy fejlődni, hogy hogyan tudok jobban kifejezni érzéseket magamban, ebben van előrelépés, de hogy azért szerintem rengeteg dolog van még, amit majd bízom, hogy fel fog fedezni. Milyen területen lesz ez, ami felfedezésre vár? Ezt nem tudom neked megmondani, de hogy most azzal, hogy leveszem ezt a páncélt, hogy fogalmaztál az identitásomnak egy jó részét tudatosan, azt gondolom, hogy egy csomó olyan dolog érkezhet az életembe, ami korábban nem biztos, hogy meg tudott érkezni ide. Ha valaki vezetőként szeretne elindulni ezen az úton, vagy tovább haladni, akkor mit tanácsolnál neki, hogy hogyan haladjon így az önismeret dzsungelben? Olyan nehéz ezt tudod, mert hogy az a helyzet, hogy amit én tapasztalok, hogy igazából szerintem, hogy te csinálsz, az is önismeret valahol. Tehát, hogy igazából nagyon sok üzleti képzésben önismeret van tulajdonképpen valamilyen üzleti dologgal összegyúrva, ami tök jó. De hogy azt is látom, hogy nagy szeretettel így azok felé, akik sikeresek, meg ügyesek, hogy nem mindig azok az emberek tanítanak, meg segítenek, akinek szerintem kellene. Szóval, amit én tanácsolnék annak, aki akar magával foglalkozni, hogy olyan emberhez menjen, aki már átment azon az úton, amin ő szeretne. Tehát, hogy a karizmatikussággal akar tanulni, akkor menjen hozzád. Ha a podcastot akar készíteni, menjen hozzád, vagy a Kadarka Endréhez. Érted? Szóval, hogy olyan emberekhez, akik ezt értik és csinálták, és van saját tapasztalásuk arról, amiről beszélnek, és abban akár sikeresek is voltak. Maga ez a segítői szakma, nevezzük így a coachokat, nevezzük így általánosan, és tényleg nevek nélkül, mert hogy én is valami hasonló útra szeretnék lépni, nem coach akarok lenni, ezt szeretném hangsúlyozni, de hogy valamilyen vezetőket támogató dolgot szeretnék majd ezt szerintem csinálni, ez a mostani érzésem. De hogy azt látom, hogy nagyon sok olyan egyébként középszerű cégből, közepes pozícióból kiesett, nem kilépett, tudatosan kiesett, két embere volt már és látott már vezetést, és olvasott 2 könyvet, és ő elkezd kurzust tartani, ez szerintem káros és veszélyes, és én nagyon sok ilyet látok. És van néhány olyan nagyon-nagyon jó, tényleg tapasztalt, mondjuk a vezetésről beszélünk, vagy karizmáról beszélünk, vagy teljesen mindegy, hogy milyen területről, akik abban tényleg lementek a legaljára, megjárták a poklot, onnan szépen felemelkedtek, és tudják, miről beszélnek, de az alázatuk megmaradt, ez nagyon fontos, például Balogh pont ilyen, hogy szerintem ő eszméletlen alázatosan tud beszélni az üzletről, nem? Nem tudom, mi az élményed, de ilyenek látok téged is, hogy te alázatosan beszélsz arról, amit csinálsz, és ez nagyon fontos, hogy oké, ügyes vagy, vessző, emellett egy csomó tanulnivalód van még biztos ezen a területen, és ez így rendben is van, és ettől lesz emberi. De hogy egy csomó minden van már mögötted, amit meg lehet tőle tanulni ebben. Én igyekszem majd ilyen lenni egyszer, hogy hiteles tudjak lenni azoknak, akiknek én fogok segíteni. Vezetés. Vezetőnek születünk, vagy tanuljuk, vagy mind a kettő? Nem születünk szerintem vezetőnek. Ez szerintem ez nem igaz. Hát a jól tudom, karizmát is lehet tanulni, mondom, ezzel foglalkozol, úgyhogy ebből azt gondolom, hogy vannak nyilván adottságok, amik tök jó, hogyha megvannak, és különösen corporate világban tök jó, hogyha valakinek van olyan fellépése, karizmája, extrovertált, ki tud állni színpadra, tud magával vívően beszélni, van víziója, az ember tudnak, meg ez tök jó, ez oké. De egy csomó dolog tanulható ebből, azért nem rakétatudomány, tehát hogy azért ezt igenis lehet alázattal tanulni. Neked mi az, ami megvolt, amivel születtél, ami ott volt, mint tehetség, és mi az, amit kőkemény munkával meg kellett tanulnod az elmúlt években, évtizedekben? Én valahogyan az emberekkel való kapcsolódási képességem az mindig megvolt. Ugye én árufejtőtő voltam, tehát hogy én nagyon értem az ottani problémákat ténylegesen, és hogy én tudtam ott is mai napig nagyon kapcsolataim vannak a régi munkahelyemről. És hogy azt hiszem, az a fajta képességem mindig megvolt, hogy tudtam a másik embernek a nyelvén, mindegy, hogy milyen szinten dolgozott, ő jól érteni őt. Ez volt az én kulcsom valójában. Az, hogy most milyen magas vagyok, vagy milyen a hangszínem, vagy mit tudom, hogy tudok beszélni mikrofonba, ezek már mindegy, nincs jelentősége.
Mi az, amit meg kellett tanulnod? Amiről úgy érezted, hogy hiányosság sokáig? Például pánikoltam beszéd közben, azért is mentem coachhoz először, azt hittem, hogy az foglalkozik ezzel. Régen volt. Mert hogy szerettem volna karácsonykor egy beszédet tartani munkatársaimnak. Én nagyon szerettem őket, és nagyon hálás voltam, hogy egész évben ügyesek voltak tényleg, és nagyon, nagyon szuper eredményeket értünk el. És én szerettem ezt kifejezni, túl azon, hogy írok egy levelet, és akkor azt kiküldöm, hogy ott egy vacsora közben elmondom nekik, hogy mit tapasztaltam én így velük kapcsolatban, és megköszönjem, és eszmeten pánikoltam, hogy azt hogyan lehet megcsinálni, és akkor elsőként ez volt, hogy ebben például fejlődjek. De aztán elkezdtem felismerni, rengeteg, ugye nagyon sok képzés volt már akkoriban is, ami vezetésről szólt önmagában, és nagyon érdekes volt, hogy ahol akkor dolgoztam, amikor elkezdtem ezzel foglalkozni, vagy így elkezdett érdekelni, azért más volt a vezetési stílus, hogy mondtam, inkább kontrollra épülő, majd megmondjuk, hogy katonai, mi legyen, és akkor igen. Hierarchikus szervezet. Hát egy ilyen, igen, félkatonai mondjuk igen. Így. És hogy én ezt éreztem, hogy ezt azért lehet máshogy, és én abban egy ilyen, hogy mondjam, nem odaillő elemként működtem az utolsó években már. Ezért is lett annak vége egyébként, mert hogy az a fajta működés, ami nekem azonos volt, és amúgy emelte a szervezetet, meg az embereket, meg nagyon sok sikeres ember dolgozott velem, és nagyon sok ember, nagyon hálás vagyok nekik, sokakat én vettem fel, mai napig ott dolgoznak, pozícióban vannak, pozícióba kerültek, és abszolút ügyesek, és ezt én nagyon könnyedén tudtam végezni. És egy olyan szervezetben, ahol mások nagyon be vannak feszülve, és az egész vezetés nagyon kontrollban van, ott egy ponton túl ez így nem illik oda, hogyha valaki meg én könnyedén van érted, így a működésében. Persze. Én azt láttam, hogy sok vezető, azon kívül, hogy persze szolgálja a szervezetet, azon dolgozik, hogy a munkatársi minél sikeresebbek legyenek, azért ezáltal, hogy ő a vezető, ő kap rengeteg elismerést, figyelmet, ami akár legyezgeti az ő hiúságát. Nálad ez mennyiben játszik szerepet? Mennyiben motivál ez téged, vagy motivált? Hát én ezt úgy hívom, hogy a fényigényem mekkora, hogy mekkora igen, mennyi fényigényem van, és amúgy ez csökkent az elmúlt években, de nekem nagyon erős fényigényem volt. Tehát én nagyon akartam, az Aldiból kijöttem, és én nagyon meg voltam bántva, hogy ott én nem tudtam sose színpadra kerülni, és miért nem voltam én az újságban, és nem tudom, és abszolút ez egy teljes arrogáns barom működés volt a részemről. De hogy ez tudott csökkenni az elmúlt években, és ez jó, hogy tudott csökkenni, mert hogy nem, tehát azért azt megtapasztaltam, hogy felfedeztem az elmúlt években, hogy a kívülről érkező fény ezt nem tudja a belső hiányokat feltölteni. Pillanatokig igen, meg tud adni sikerérzést, de a belső hiányokat, amértéként a fénybe akarunk állni, vagy én, azokat nem képes feltölteni. Tudott csökkenni, és amúgy nagyon nehéz, én szerintem vezetőként ezt így helyén kezelni, hogy tényleg minden arról szól, mint hogyha így a világ, tehát vezetőként a világ közepe lennél, úgy vagy kezelve. Gondolod el, hogy bemész dolgozni, és ebben a hangnemben mindenki nagyon furasz az engedelmeskedik, de lesi a kedvedet, igaz? Utána fölhívnak legalább 3, abban egy a minisztériumból, 2 az újságból, egyik a színpadra hív, gyere podcastbe, nem tudom, németül így, németül úgy, utazolok a business class-on, tehát egy csomó olyan dolog, ami tölti azért ezt a fajta teret, meg az egót, és akinek van erre fogékonysága, az abszolút bele tud ebbe az utcába sétálni. Én csövig belesétáltam, hogy ez így mondjam. És onnan azért kinkeserves kijönni. Hogy vetted észre, hogy besétáltál? Mi volt az a pont, amikor azt mondtad, hogy... Ugye volt egy csoport, ahol jártam, egy önismereti csoport, ahol kellően sok tükröt kaptam, és most már egy olyan közegben is dolgozom, ahol kapok tükröket. Ez így fontos, hogy most már olyan munkatársak vesznek tényleg körül, ahol engem felhívnak, hogyha hülye vagyok. Tehát van néhányan bástyám, aki fölhív és szól, hogy szerinte ez meg ez nem volt jó, és akkor azt én át szoktam gondolni azért, amit így ők mondanak. És a szoros baráti közegem is ilyen, hála jó Istennek, hogy szól. Hát szeretetteljesen, de szól. És abból. Azt megfejtetted, hogy mi volt az a gyerekkori esemény, aminek hatására neked ekkora fényigényed volt? Nem tudom visszavezetni egy eseményre, vagy egy dologra. Ugye maga az extrovertáltság általában a DNS-ben benne van, tehát az egy született dolog, én egyszer ezt hallottam valahol, hogyha valaki nagyon szeret, vagy így jól érzi magát így mások között, én oda is teszem ezt, de biztos, hogy nagyon sok olyan szeretethiány, vagy olyan állapotból jöhet ez gyerekkorból, ami nem tudom egyre visszavezetni neked sajnos. Igen, most nagyon fontos dolgot mondtál ki, szerintem ezt szeretném ki is emelni a hallgatóknak, hogy egy vezetőnél különösen fontos egy olyan körnek, egy olyan baráti társaságnak, vagy egy olyan hálózatnak a megléte, akik tudnak őszinte tükröt tartani és visszajelzést adni. Ez kulcskérdés. Tehát én ugye azért is jövök el Rosszmanból, ez egy fontos, aztán érdekes lehet, hogy az a fajta buborék, ami engem körülvesz, én pont ezt szeretném levetkőzni. Mert hogy ülök a buborékomban, hogy mondtam, ülök az irodában, vagy megyek a boltokba, tehát tényleg szeretetteljes emberek vesznek közé, szeretne én is őket, és
hogy azért van egy aláfölé rendeltség, azért ott én vagyok az ügyvezető, és akkor az a legnagyobb szeretetés okoz egyfajta megfelelési, érted? Utána elmegyek az ország legjobb konditermébe, és ott ülök, ahol szintén nincs megint egy buborék, és van egy pár buborék az életemben. És ezeket a buborékokat szeretném most levetkőzni, és pontosan az tényleg a mély szívből jövő célom, hogy a szó nemes értelmében egy hétköznapi életet élhessek. Nagyon full lesz a példa. Elmész, nemrég voltam Svájcban pár éve, és elmész Lugánóba. Csodálatos. Olyan kék a víz, figyelj, olyan zöld a fű, olyan hegyek vannak, olyan gyönyörű. És ott állnak az emberek a szép ruháikban, szép autó, minden tiszta, az utcák, mindenki ott áll, de regem egymással senki nem beszél. Ott csönd van, de minden tökéletes. Egy buborék. Most elmész Bélapátfalvára, leülsz egy horgász mellé, 2 perc van egy sor a kezedben, meg egy cigi, és meghívtak vacsorázni. Tehát az áramlás, ami a nemes értelme, egy hétköznapiságban benne van, az a fajta a vezetői magányban, a tökéletessé vált életben, a tökéletes színű zöld fűben, és kék, nincs meg. Nem tudom, hogy érthető vagy kék, de nincs meg. És nagy szeretettel, és én próbáltam beletenni, színessé tenni, és hogy bele lehet tenni a lelkünket egy vezetésbe, a cég mindennapjaiba, és az tud színesedni. De nekem valahogyan az nem volt annyira színes, mint amikor leülök egy pecás mellé a Balatonon, vagy akárhol, és ott én magam vagyok. És nem akarom azt mondani, hogy ezek nem jó közegek, a vezetői közegek, nem jók, nagyon jó helyek vannak, nagyon jó vállalatok vannak Magyarországon, nagyon sokan dolgoznak jó kultúrában. És ha valaki jól érzi magát így munkáján, akkor csinálja, legyen ott, tök jó. De hogyha valahol a kis hangja dolgozik belül, hogy azért így nem biztos, hogy arra született, hogy ő azokat a könyvelési modulokat letöltse minden nap, akkor így jó szólok, hogy így lehet érváltoztatni. Kimondta egy másik fontos szót, a vezetői magány. De milyen gyakran érezted ezt az elmúlt években? A menedzsment olyan érdekes, olyan szeretem őket, hogy nagyon, nagyon jó közösségben dolgozunk, és azt a fajta magányt, ami szerintem a klasszikus magányról szól, azt én nagyon ritkán éltem meg. Inkább a döntésemmel éltem meg a nehézséget, hogy nem tudtam velük megbeszélni. Nem akartam velük megbeszélni, hogy figyeljetek, bennem egy csomó érzés van, és akkor mit gondoltok, merre, hogyan, miként. Erre nem voltam elég ügyes, hogy én leüljek velük. Nem is éreztem volna helyesnek, hogy a tulajdonos az első, akinek. Tehát én 2 fele dolgozom, én a tulajdonos felé dolgozom, és a munkatársaim felé dolgozom. Tök érdekes, hogy ügyvezetőre úgy tekintünk sokszor, hogy ő a valaki, amúgy 1000 ember fölöttem, 1000 alattam. Tehát, hogy így én is egy vagyok ebben a szervezetben. Tehát nem beszéltem ezt meg velük. Azt hiszem, ez a magányosságom volt, amíg én vittem az információt magammal, hogy a döntést én meghoztam, örülöttem, hogy meghoztam, mert aztán meghoztam, és közben tudom, hogy ők meg beszélgettünk a 28-as tervekről, hogy lesz majd click and collect a boltokban, mert lesz egyébként idéntől, üzenem mindenkinek, évvégén minden boltban lesz click and collect, tök jó, de hogy én már nem biztos, hogy leszek. Ami nem baj, mert attól lesz click and collect. Ez a magány oldódott most, hogy bejelentetted? Igen, abszolút, igen, határozottan igen. Hát nem kell tartani a képet, hanem el lehet mondani, mi van. És ugye azért, hogy mondjam, tehát nem szaladnak szanaszét az emberek, nem történik semmi. Az ügyvezetőnek a személye, ez is egy ilyen kultusz, egy hülyeség szerintem, mert hogy ha megnézed, hogyha egy munkatárs nem megy be dolgozni egy nap a boltba, és te vevőként nem tudsz bemenni, nem nyitotta ki a boltot, az baj. Ha elmegyek be egy évig dolgozni, nem fogod vevőként észrevenni. Tehát, hogy az én szerepem, vagyis az ügyvezetői szerepe fontos, meg tényleg, meg stratégia, meg tényleg, és ügyes is vagyok ebben, meg a menedzsment is, de hogy azért a magunk fontosságát én szerintem egy jó helyre tenni, hogy egy vevői szempontból, és mindig a vevő szemegen keresztül én úgy igyekszem nézni. A fontos az, hogy az áruk legyen, tehát a logisztika működjön, beszerzés működjön, a boltok működjenek. Többit azt már dolgunk mellé tenni, csak a fontosságát azért nem kell az égbe emelni. Folyamatosan dolgoztál azon ismereteden, ezt elvártad, megkövetelted a vezetőittől is? Ez hogy működött, Kornél? Ezt hogy lehet jól csinálni? Igen és nem. Tehát én szerintem ezt nem lehet úgy csinálni, hogy na haver, akkor te is mész szépen terápiába, és neked ez a dolog. Ezt nem lehet. Azokat az élményeket tudom én megosztani, hogy én miben tudok más lenni, és hogyha ő neki van egy tapasztalása arról, hogy ő neki milyen velem dolgozni azzal, hogy én változom, akkor ő kaphat inspirációt. És szerintem ennyi a mi dolgunk. Tehát a változás attól van, hogyha gyakorlatban csinálunk valamit máshogy, és azt ő érzékeli, hogy máshogy csináljuk. És akkor elkezdő is inkább önazonosan működni, mint sem, és akkor az ő alatta lévő. Ugye a vezetésben ez az izgalmas, hogy hozol egy döntést, biztos csináltam egy játékot egy tréningen, hogy mondasz valamit valakinek, és az 8 emberen keresztül, és a 9 év. Na most vezetés ugyanilyen, hogy kitalálok én valamit, legyen az, hogy az én ötletem, mert vannak ilyenek, nem sok, de van, és akkor én elmondom másnak, hú, de jó ötlet, az is elmondja, és akkor mire a 8-ig elér, Zalaegerszegre, vagy akárhova, az most vagy úgy lesz, vagy nem. Na, de ez a művészetben, a vezetésben szerintem, hogy vigyük magunkkal, tehát ne csak mondjunk, hanem így tényleg kapcsolódjunk egymással, és hogy értsük és érezzük egymást, hogy az miért fontos neki, és ha neki fontos, akkor nekem miért lesz fontos, és így adjuk azt tovább a másiknak.
és nagyon sok fejlődni valónk van ebben, ez fontos a Rossmannnál is. Tehát mi nem vagyunk egy tökéletes szervezet, egy emberi szervezet vagyunk, egy nagyon nőtt KKV, egyébként én úgy látom, egy csomó folyamat szabályozva, egy csomó meg nincsen szabályozva, egy csomó lehetőség még van abban, hogy ezt sokkal strukturáltabban tegyük ezt a céget. Én is dolgozom ezen, de hogy egy ilyen nagyon emberi működésben érzékelem én a működésünket, hogy tudunk dolgozni. Rengeteg hibával, meg rengeteg feladattal még a jövőre nézve. Az önismereten kívül mi segít egy vezetőnek következő szintre jutni, fejlődni? Neked mi volt még az, ami mankó volt, segítség? Hát ha elmegyek karizma tréningre, nyilván van egy csomó olyan skill, amit lehet fejleszteni. Szerintem tök jó fejleszteni. Biztos én a karizma is, vagyis hogy én például nagyon le kéne lassuljak, és többen kéne artikuláljak, és majd lehet, hogy egyszer fogok ezzel foglalkozni. Na, majd a vágót megkérjük, hogy lassítsa. Lehet ilyet? Na, persze, mindent lehet. És biztos vannak olyan készségek, amikben jó fejlődni. Én más nem jut ez eszembe. Én szerintem az önismeret a legfontosabb. Elvehetsz egy gazdasági képzésre, ezeket megtanulhatod. Tehát ha a cégvezető akarsz lenni, céget építesz, egy multiban dolgozol, ezeket megtanulhatóak ma már az internetről, hogy egy pénzügyi elemzés hogy néz ki, egy akasztófát hogy építesz föl. Ugye? Sőt, a ChatGPT megtanít igazából ma már. De elvehetsz tréningekre is, tehát szerintem ezek vannak olyan skillek, amiket jó tudni. Tehát egy gazdasági szakember, én is gazdasági szakember vagyok, nekem dolgom érteni a gazdasági eseményeket, a pénzét a vállalatok jól kezelni, ügyesen kezelni, és ezeket jól érteni kisebb-nagyobb cégben egyaránt. Nekem az önismeret volt mindig a legfontosabb, hogy én hol vagyok, és hogy kimondhassam a valóságomat, és hogy valaki, ha az a kérdés, hogy mi az, amit tehet önmagáért, hogy a valóságát kimondja. Hogy itt vagyok, nem tudom, akárhány évesen, és elvesztegettem x évet, oké, de most még van előttem másik x, és azt én használhatom arra, hogy ezt meg ezt elérjem, és ez meg ez a vágyam, és akkor én ott tartok jelenleg, hogy nem beszélek angolul, de nem az a megoldás, hogy megboldogom a fejemet, és nem tanulok meg, mert a ChatGPT is megoldja, hanem megtanulok angolul. Mindig hány éves vagyok. Az én apám 50 vége volt, hanem 60 eleje, amikor én 50 vége volt szinte, amikor Angliában éltem, és ő kijött például angolul tanulni egy hónapra, és járt, és nagy szeretettel, nagyon szeretem őt, hát ez nem egy talentum, érted, így nyelvből, meg egész egyszerűen korban sem volt, de hogy így csinálta. És ez eszméletlen nagyon inspirál nekem, hogy így nem az, hogy már eltelt az élet, azt akkor majd lesz valahogy, hanem így beláll, azt csinálja. Szerintem ez tök menő. Mik azok a minták, amiket otthonról hozol, és beépítetted az életedbe, és sokat hozzátett ahhoz, aki ma vagy? A munkához való hozzáállás, a munka szeretete, a munkához való alázatos hozzáállás, a mások tisztelete, a másokkal együttműködés, az eszméletlen teherbírás, ez mind tőlük jön. Tehát mind a két ember fantasztikus, tényleg, hogy mondjam, a szó nemes értelmében átlagos emberek, átlagos életet élő emberek, amúgy vezetők is voltak valaha, és nyugdíjasok most már, de hogy nagyon, amiket mondtam, ezeket abszolút ennek a pozitív oldalt kihangosítva most a kérdésedre válaszként, ezeket hozom tőlük. Biztosan. Van olyan dolog, amit láttál gyerekkorodban, és azt mondtad magadba, hogy na, én ezt biztosan másképp fogom csinálni? A konkrét élményem így nincsen. Azt hiszem, hogy inkább arra tudnék jól válaszolni, hogy mi az, amit nem tanultam meg tőlük, hogy mi az, ami hiányzott, vagy mi az, ami... Mert ugye ennek van egy másik oldala, hogyha nagyon szeretek dolgozni, nagyon aktív vagyok, tettleges vagyok, és akkor nagyon nehezen pihenek, és nagyon nehezen teszem félre azt a tevékenységet, akármi is legyen az. Tehát ez egyfajta önértékelési zavar is valahol, hogy akkor vagyok értékes, ha cselekszem, és ugye ez a multiban nagyon jön egyébként, meg a vállalati életben is biztos, hogy azért aki aktív, rettentően mindenhol dolgozik, az így szólok, hogy lehet, hogy van érintettségeben, ki tudja. Ezt olyan szinten megy, ezt régen talán McKinsey is, vagy valami hasonló nagy cégtől hallottam, hogy az ideális jelölt, az úgynevezett insecure overachiever. Magyarul ez a önmagában bizonytalan túlteljesítő. Tehát, hogy mindig többet akar beletenni a munkába, azért, mert talán akkor már majd eléggé rendben lesz az önértékelése. Még akkor hozzáteszem, hogyha megengedett, hogy vidékről származik, általában kevésbé tanult szülőktől, mert ő az első diplomás, és akkor ő abszolút bizonyítani akar. Budapesten is elment Los Angeles, na hát akkor szerintem ismerünk ilyen embereket. Tehát, hogy már olvastunk erről, igen. Igen. Mikor lehetett tudni gyerekkorodban, vagy miből látszott már az, hogy te sokra fogod vinni? Szerintem nem látszott. Semmilyen jelen nem volt? Figyelj, mikor Németországban éltem egy családnál, akkor ők poénkodtak azzal, biztos menedzser leszek, mert egyszer 2 telefonon telefonáltam, és szerveztem, és szervezkedtem, és nem tudom. De hogy így
talán lehet, hogy most visszagondolva egy tínédzser koromban, hogy amikor nekem nem adtak elegendő zseppénzt, akkor én megoldottam, hogy nekem legyen egy zseppénzem. Tehát, hogy így nagyon fiatal, 12-13 éves voltam, és füvet nyírtam az utcán, kerítést festettem, meg egyebek, szóval, de én dacból nyilván. Volt egyszer egy barátnőm 14-től 20 éves koromig, és az ő anyukája mondta egyszer nagyon szeretetteljesen, hogy a jéghátán is meg fog élni. És akkor ezt nem értettem. De Metelka, miért mondod ezt, hogy meg fog élni a jéghátán? És azt mondja, figyelj, mert látom. Ma már értem, de azért 20 év eltelt azóta, vagy 20-valány év, és hogy ma már értem ezt. Valószínűleg ez másoknak szembetűnőbb volt, mint nekem. Mert az a fajta belső hit, hogy ezt én bármilyen képes vagyok, az a fajta belső hitem nem volt meg nagyon sokáig. Tehát az önbizalmamon azért nekem ma is témám dolgozni azon, hogy én tudjak hinni magamban, és sokkal inkább abban hiszek, itt a kilépésem kapcsán is, hogy most nagyon full mondok, és nem akarok itt Istennel behinni, de hogy van egy nevezik univerzumnak, aztán befogadhatóbb mindenkinek, aki azért itt terelget bennünket, és hogy nem kell nekem feltétlenül mindig mindenre tudnom a választ, meg előre kitalálnom, meg hanem majd ez úgy alakul valahogy. Nagyon meglepetten nézel rám. Igen, azért nézek meglepetten, mert én azt gondoltam volna, hogy neked már gyerekkorodban is nem, abszolút nem. Full önbizalom, magabiztosság, enyém a világ, majd én nagy ember leszek. Nem. Sőt, én azt gondolom, hogy nagyon nagy csoda, hogy nem csúsztam én le, tehát hogy nem zülöttem le, hogy azért én rettentő lázadó voltam. Hála Istennek. És azért nagyon tényleg a szülőknek üzenem, akinek lázadó, apám mondta anyámnak, tök jó volt, hogy Enikő, ne izgulj, pár év, és a kornél újra normális lesz. És ez tényleg így van a gyerekeknél, a kamaszoknál, hogy azok lázadjanak is. Minél inkább lázad valaki, tolja ki a saját határait, ismeri meg a falakat, üti bele a fejét, annál inkább lesz a önbizalma, és lesz talpra esettsége. Még neki fejed behajtva, a kitűnő tanuló, a szél se fújja meg 24 éves koráig, hát így hajrá. Tehát, hogy ez egy nehézséget fog szerintem szülni. Nagyon érdekes, én meg most magamra ismertem, mert hogy én meg életem első 18 évét, amíg otthon éltem a szüleimmel, én meg akkor nem lázadtam, megfelelés, jó kisfiú, színötös. És hol kezdtél lázadni? Mihelyt elköltöztem otthonra. De kezdtél, de lázadtál, ez fantasztikus, de nagyon jó. Ez fantasztikus, és akkor bepótoltam azt, hogy 18 évig, amit nem tettem meg. Igen. Én szerintem, hogy szerencsések vagyunk, vagy egy korban születtünk. Tehát amikor ugye mi gyerekek voltunk, nem volt ez a social, nem volt. Tehát valahogy az egész, engem például teljesen a kábítószer elkerült valahogy, ez fantasztikus, hogy nem is volt az életem egyetlen látótérben sem. Piáltam, biztos nem tudom, hogy te is, de én piáltam, de az, hogy mondjuk elmenjek egy főiskolára, és a kérdés volt, hogy ne eljutok-e főiskolára, vagy nem, hogy azt befejezem-e, vagy nem. Szóval egy csomó olyan kérdés volt, azért biztos anyám meg apám egy csomót őszült azért, meg a nagyszüleim is azokban az években. De egyébként érdekes, most mondta, hogy sokra vittem, én ezt nem éreztem, én nem érzem most se soknak, ez érdekes. Tehát tök nagy dolog, persze, meg nagy cég, de hogy azért mindig vannak nálam nagyobbak is, akik meg nemzetközi céget vezetnek, meg még nagyobbat vezetnek, meg nem. Én azt gondolom, hogy én ha beletettem a melót ebbe, tényleg nagy szeretettel beletettem a melót, meg sok mindent áldoztam fel ennek az oltárán, én nem gondolom, hogy különlegesebb képességeim volnának, mint bárki másnak, aki szerencsém volt sok esetben. Tehát azért visszatekintve nagyon sok olyan dolog történt velem az életben, ami akkoriban nagyon bántó volt, meg hát az, hogy lesz tovább. Ezt visszagondolok rá, akkor így meg tök jó, hogy így alakult, hogy mondjuk azt, hogy folyékonyan beszélek németül, az a része annak, hogy én itt lehessek ügyvezető, az Aldinál is, hogy dolgozhattam. De hogy ma itt dolgozhatok a németekkel, az a része, hogy én úgy beszélek, mint ők, és ezt ők nagyon értékelik, nem szeretnek ők angolul beszélgetni üzleti életben egyébként, és az egy olyan, nem trauma, de egy olyan rossz lépés kapcsán kerültem Németországban, mert azt mondták akkor, hogy hát ez hogy lesz ebből tovább, és van. És egyébként most elégedett vagy az életeddel? Hát ha teljes elégedetlenek, nem váltanék. De most, hogy már bejelentetted a váltást? Ez egy nagyon-nagyon felszabadító érzés, igen. Nagyon érdekes, hogy nagyon sok ilyen bizonytalanság van bennem. Tehát a nagyon erős hit tényleg szívbőven megvan, hogy ez így majd valahogy lesz. De attól még nagyon sok olyan élményem van, hogy a túróba lesz ez a továbbiakban, és akkor tudok izgulni azon, hogy hogyan fogok majd tekinteni, nem tudom, az árakra, a pénzre, a normál életre, az a hétköznapokra, inkább így mondom. Egy fontos dologról nem beszéltünk még. Na. Az én szememben sokra vitted, meg szerintem sokak szemében sokra vitted azzal, hogy 42 évesen a Rossmann ügyvezetője vagy még, és ilyen komoly eredményeket értél el a karrieredben. Mi az az ár, amit ezért a sikerért fizettél? Nagyon jó kérdés, mert ára van a sikernek, ezt sokan félreértelmezik, hogy mi a titka, nincs titka. Dolgozni kell nagyon sokat, nagy munkabírással, meg nagy szeretettel. Még azt hozzáteszem, ha megengeded, és ezt nem érdekes lehet, főleg egy multiban, hogy nem a legjobb jut előre, a legfifikásabb jut előre, és hogy ebben én nagyon ügyes voltam. Tehát ez a készségem, ez valahogy mindig is megvolt, hogy én tudtam, hogy mikor, melyik oldalat kell megvillantsam ahhoz, hogy én teljesítettem, de mindenki más is teljesít.
Tehát, hogy azért ebben így kitűnni nagyon nehéz 10-20-30 hasonló pozícióban lévő akármilyen vezető közül eszmeten néz kitűnni, és én tudtam mindig, hogy hogyan, nekem ez a készségem ez megvan, ezt szeretném másnak is megtanítani, majd ez tök hasznos lenne, azt hiszem másoknak is. Ára van, rengeteg átdolgozott éjszaka van, elteltek évek úgy, én 25 és 30 között, figyelj, annyit dolgoztam, hogy így nagyon sok emlékem így magánéletemből nem akad, meg persze vannak szépek, de hogy így ez egy teljesen természetes része volt az életnek, hogy én 5-kor keljek, hogy én fél hétre már Sopronban legyek boltnyitásra, hogy én este fél 9 indulok haza, aztán Sopronból, és akkor este hazaindulok, akkor szól a főnököm, hogy a holnap látogatás lesz, mégis valami boldog, menjek oda, ott töltsem az éjszakát, és nagyon sok olyan akár erodálódó párkapcsolat, akár baráti kapcsolatok, akár családi eseményeken nem részvétel, egy ballagáson, egy olyan ünnepségen, amin egyébként fontos lenne ott lenni, ezek így elmaradoztak. Van olyan, amit most bánsz? Hát mivel az életem így alakult, ezért nem. Tehát nincs konkrétan az jó lett, hogyha úgy történt volna, így konkrétan nincsen. Most ami egybe beugrott, ez például volt a tesómnak a ballagása, azon például félig voltam csak ott, az talán jó lett volna ott lenni, de ő abszolút nem haragudott ezért, csak hogy én nekem lett volna talán jó így visszagondolva mondjuk ott lenni teljesen. De arra valahogy így érdekes módon tudtam, hogy ilyen családi kapcsolataimat ezt így jól tudjam megtartani. Tehát nagyszülőmet nagyon szeretem, hogy egy mamám van még, és hogy ezért én rendszeres vendége vagyok ott, vagy rendszeres látogatója a mai napig, és addig is mentem, amíg sokat dolgoztam. Igen. Ha egy év múlva ülünk le beszélgetni, akkor mit fogsz csinálni, milyen emberek vesznek majd körül, milyen buborékod lesz akkor? Köszi a kérdés, nem fogok tudni konkrét választ adni rá. Tehát ugye mondtam neked, pont ezt szeretném megengedni, hogy ez majd valahogy alakuljon. Mik az opciók? Na, szélsőséges. Tehát, hogy itt van spanyolországi pár hónapos kiköltözéstől kezdve tanuljak meg spanyolul, imádok főzni, jól is főzök, sütök, nem tudom, tehát még azt is beszélgettünk szélsőségesen barátok, hogy miért nem csinálok egy főzőiskolát, nem fogok. De hogy vannak vadötleteim, azért vannak vadötletek benne. Amivel biztosan szeretnék foglalkozni, azok emberek. Biztosan szeretném azt a vezetői tudást, mert az elmúlt 20 évben nekem a birtokomba került, azt mások számára elérhetővé tenni. Biztosan szeretnék abban segíteni másoknak, hogy tudjanak kitűnni a tömegből. Mert egy korporétben vagy nagyobb KKV-ban is az, hogy lásson a főnököt, hogy érzékelj, mivel vagy te jó, hogy ne taposson el, és így tovább, azokat meg lehet tanulni. Ezekben én tudok ügyes lenni, és tudok biztoságban értéket adni. A hogyanokat nem tudom neked megmondani. Nem szeretnék dolgozni felsővezetőkkel, ez egész biztos. Érdekes, hogy megtalálnak most is, de nem célom, főleg CEO-kkal. Nagyon szeretem őket, de nem akarok velük dolgozni. Én szeretnék olyan középvezetőkkel, meg frissen képzett vezetőkkel, tehát fiókvezető, volt vezető, key account manager, nem tudom, akik ténylegesen az üzletre, ténylegesen konkrét hatással vannak, hogy mondtam, aki kinyitja a boltot, aki bemegy a bankba, aki ügyféllel találkozik, aki azt vezeti, aki az ügyféllel találkozik. Szóval ezek, azt hiszem, abban tudnék ennek értéket tenni. Ezt gondolom most, hogy egy évben ilyesmit fogok csinálni, de pontosan nem tudom megmondani. Mi szoktunk azért találkozni és beszélgetni. Igen. És mesélted, emlékszem tavaly, hogy Amerikában is jártál egy képzésen a Harvardon, sőt, te tudatosan már elkezdted képezni magad az elmúlt években. Egy-egy ilyen nemzetközi kurzuson mit tapasztaltál, hogy te, mint egy magyar felsővezető, mennyire tudod megállni a helyed nemzetközi közegben? Több mint 10 éve készülök arra, hogy egyszer kilépek innen. Ez nagyon érdekes, hogy nem tudatos volt ez, de hogy ahogy elkezdtem, megcsináltam az első coach képzést, aztán vezetői képzést, aztán kommunikációs, és talán Magyarországon rájöttem, hogy azért itt rengeteg tanulnivalóm van még, és hogy nagyon sokat lehet más tapasztalt vezetőktől tanulni. És akkor az első külföldi képzésem egy coach képzés volt Amerikában egyébként, ezt összekötöttem egy privát úttal, aztán lett egy második, az Ausztráliában volt, aztán egy harmadik Szingapurban, aztán egy Angliában, aztán Ausztriában, tehát voltak külföldi tanulmányom, és valahol éreztem, hogy ezt majd egyszer használt veszem, de azért bevittem a hétköznapokba is, a munkában. Ennek a csúcsa volt, amit te most mondtál, a Harvard, és abban nagyon érdekes, hogy amit igazából a Harvard ad, az magabiztosság. Mert hogy az van, nagyon érdekes, hogy elmesél egy történetet, leülsz egy asztalhoz 8 emberrel. Azok 8 nyelven szólnak meg. Ott egy vagy közülük, mindegy, hogy milyen bőrszíned van, melyik országba jöttél, mennyire tudsz angolul, mennyi pénzed van, meg senkit nem érdekel. És ez a fajta ki vagyok énség, ami Magyarországon az életünk része, és én nekem biztos életem része, és szerintem sokunké, az ott nincs. Ott leülsz, és ott szeretetteljesen fogadnak. És akkor egyik oldalon ül egy férfi Szaúd-Arábiából, aki éppen több mint 100 felhőkarcolót épít. $1 milliárdos, eljön tanulni.
érted, én vezetek egy céget, ami, de érted a matekot? Ott ül egy nő, aki a Pixarnál dolgozott, akkor, amikor megvették a Disney-t, vagy összemörcsölték egy céget, és Steve Jobs-szal dolgozott együtt, és ő börcsölte ezt a két céget. Ő csinálta a Toy Story-t, éppen amikor ez történt. Oké. Ott ül a harmadik srác, aki Karikó Katalinnak valamilyen haverja, akik együtt fejlesztették ki az oltályt. Tehát ilyen arcok ülnek sorban. Gazdagok is, okosak is. És ez adná egy magyarnak ugye rögtön magát, hogy hát ki vagyok itt, összehúznám magam kicsire, de hogy itt nem kell. Itt én azt érzékeltem, hogy az ő problémáik nagyon érdekes, az ő problémáiknak a 80%-a, vagy a miénk, az ugyanaz. Mi az? Az emberek. Mi szerint az emberek nem kapnak elég pozitív visszajelzést, nem érzik önazonosan magukat, nem érzik magukat biztonságban, nincsenek elő kihívás elé állítva, nem jó cégkultúrában dolgoznak, és ezt mindenki hozta. Mindegy, oltást fejlesztettek, felhőkarcot építettek, sampont árultak, tök mindegy, Pixarban dolgoztak, Toy Story akárhányon, mindenhol ez volt. És azt a magabiztosságot adta nekem ez, hogy én nem akarom állítani, egy oltásvezető, vagy fejlesztő céget is vezethetnék, vagy a Pixart, de hogy az a készség, meg tudás, ami nekem megvan, az egy nagyon nagy érték. És az érték, azt én át tudom vinni bármelyik vállalathoz. És sokáig azt gondoltam, hogy az én angolom nem elég ahhoz, hogy tanuljak, és az azért fantasztikus kimenni a Harvardra tanulni, mert a másik 8 se beszél nagyon jól angolul, és hogy így rögtön egy vagy közülük, de ha jobban beszél is, nagyon türelmes, meg szeretetteljesen megvárja, hogy jökök ki azt a bonyolult dolgot, amit akarsz, meg fogja várni. Az utolsó napjánként a képzésnek ugye pont ilyen visszahűtő nap volt, tehát azzal foglalkoztak, hogy ne úgy menjünk vissza, hogy itt ide az oroszlánt is visszahűtsem, de hogy nekem nem is a képzés adta, az is nagyon sokat adott, mert szeretnék, és ebből szeretnék Magyarországon képzést csinálni, 2 napos tréninget, majd valahogy biztos összekalapálok ebből, vagy 3, nem tudom. Hanem az a fajta tapasztalásom ott a 7-8 ember között, hogy én egy vagyok közülük, és egy lehetnék bármelyik ők országában, muzulmánok, muszlimok, keresztény, tök mindegy. Ott én tudnék jól működni. És ez egy nagyon erős visszajelzés volt nekem, egyébként a kilépésem kapcsán is, hogy nincs tovább mire várjak. Tehát, hogy gyűjthetek még tapasztalatot, meg lehetek majd még egy évig ültek itt, meg még 2 év, még 3, még elmetek egy nagyobb céghez, ahol 5000-en dolgoznak majd, és akkor hurrá, tök fölösleges, nem kell. Ez egy érték, és szerintem dolgom ezt valahogy porlasztani, vagy mások számára értékké tenni. Hogyan akkor meg majd még dolgozni kell. Nagyon inspiráló volt hallgatni, és biztos vagyok benne, hogy a hallgatóknak is remélem. Sokat adott is hatással volt. Van még egy másik, nem is tudom, én meglepődtem ezen. Na, meg. Hát azon, hogy hamarosan megjelenik egy könyv, amelynek az ötlet gazdája és társszerzője vagy. Így van. Mesélj már erről a könyvről, mert ez szerintem megint nagyon önazonos veled, ha jól sejtem. Képzeld el, ennek a könyvnek az a címe, hogy Fele királyság. Igen. És az alcíme pedig az, hogy Mese a férfiról, aki megtanult érezni. Mese Németh Kornélról? Nem. Képzeld el, nem rólam szól a könyv. Ez a könyvet ezt a Bíró Bence Péter, nem tudom, megvan neked a pszichológus, persze. És a Takács Dalma, ő egy művészetterapeuta, újságíró, 2 csodálatos ember. Ez a könyv ötlete 5 éve született meg, mert az én valahogy elemi ösztönből vágyam az volt, hogy én valahogyan megmutassam azt a sikerre éhes fiataloknak, hogy a siker mivel jár. És nem azért, hogy lebeszéljek bárkit a sikerről, hanem hogy egy reális képet tegyek ki arról, hogy haver, lehet sikeres, de hogy ez ezzel fog járni. Mert hogy nagyon sok olyan könyvet láttam a piacon, 5+1 tipp a sikerhez, 3+2 tipp, nem tudom, hurrá. De hogy a valóságát, tehát ami a jéghegyből a 90%-ot, ami a jéghegy csúcson látszik, azt nem nagyon láttam, hogy megmutatta volna valaki. Hogy hány dolgozott éjszaka mögötte, hány tönkrement párkapcsolat, mennyi erodálódó családi, és így tovább, mennyi egészségkárosodás, és így tovább. Tehát, hogy hál' Isten az nincsen, de hogy azért sokaknál. És ez volt a fő motivációm, hogy ezt meg tudjam mutatni, hogy ez valahogyan így legyen érték másoknak. A másik pedig az, hogy a férfi lélekről önmagában én nem nagyon láttam még írományt. Mi egy regényt írtunk, ez egy nagyon érdekes pszichoedukációs regény egyébként, de hogy regényt sem láttam, de más sem. És én az volt az én élményem, hogy azért mind a nők, mind a férfiak kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi történik egy férfi lelkében. No, hát de ez itt vannak ilyen teflonzárak, és ezt nem lehet megnézni csak olyan könnyen, ugye? Ám de a nőkében meg könnyebben belátást engednek a nők, és ebben szerintem ők sokkal ügyesebbek, mint mi férfiak. És akkor ezen kezdtem el törpölni, hogy hogyan lehetne egy könyvet faragni, még nem is tudtam, hogy regény lesz. És akkor a Bencével kapcsoltam először, neki elmondtam, hogy ez az ötletem van, és akkor mi elkezdtünk egy lelkesen ketten ezen dolgozni, és pont rájöttünk, hogy ez az aranyos, de hogy ezt nem tudjuk megcsinálni ketten. Tehát kell egy művész ember, aki tud tényleg a Dalma annyira fantasztikusan tud fogalmazni, annyira benne vagy a történetben, hogy olvasod, hogy fantasztikus. És képzeld el, a Dirk Rossmann itt volt Magyarországon, és van neki több könyve is van, és van egy fickó, akivel ír könyveket, a Ralph Hoppe. Ez egy világhírű pasas egyébként. Én mondtam nekik, hogy én könyvet írok. Van-e kedvük ebbe segíteni? És mondta, hogy persze. Elmondta nekünk a Ralph Hoppe, hogy szerinte nekünk regényt kéne írni, érti a sztorit, és hogy építeni azt fel.
És mi azt felhasználtuk, mi tulajdonképpen hogy az első példán nekik fogom nagy szeretettel küldeni, mi azt felhasználtuk, és ennek egy kalandos történeten éveken át írtuk ezt, mi ezt mással kezdtük el írni, egy pontig nagyon jól ment, egy ponton aztán nagyon sok nehézségbe ütköztünk, mint az élet, ugye hullámzó volt. És aztán most állt össze az elmúlt pár hónapban ez a regény, és kérdésre válaszolva nem az én életemről szól, tehát szeretem magamat, de azért nem erről, nem ez, hanem az én életemből is inspirálódnak történetek, meg a Bence életéből, meg a Dalma életéből, meg a Bence klienseinek a tapasztalásaiból, meg a Dalma klienseik, hogy művészetterápiával foglalkozik, onnan a tapasztalásból gyűrtünk össze egy történetet, amelyiként egy sikeres vállalkozóról szól, már csak ezért én vagyok, aki ügyvéd, és az ő életét kísérjük végig 2-2,5 évet, ahol az ő életében különböző traumák jelennek meg, aminek hatására aztán egy ponton elkerül egy pszichológushoz, és belátást engedünk a pszichológusi rendelőbe, a főhősnek a lelkébe, számos női kapcsolódásba, felszínesebb, mélyebb kapcsolódásokba, családi tragédiákba, családi traumákba, és egyfajta, tehát célom is volt korábban, és ez közös célunká vált ezt a háromnak, hogy az önmunkát, legyen az terápia, vagy más forma, azt valahogyan kedvet hozzunk hozzá az olvasónak. Még azt megengeded, elmondom, hogy ami érdekes, hogy a másik Kitty az egyik ajánlónk, a dr. Buda László, és a másik pedig Heszna, akik jó szíven adtak ajánlást a könyvhöz. Szóval ez nagyon fontos, hogy ez tényleg egy szakmailag egy nagyon átdolgozott munka, történetileg is izgalmas, de hogy az is egy fontos része volt, és nagyon nagy vágyam volt nekem, és a Bencének is az, és a Dalmának is, hogy adjunk eszközöket az olvasók kezébe. Tehát ha valaki nem teheti meg, hogy terápiába menj, nem teheti meg, hogy művészetterápiába, nem teheti meg, hogy tényleg kölcsön arra, vagy ideje nincs, az is kapjon eszközöket a könyvből, hogy ha én ezt meg ezt csinálom, akkor jobb lesz az életem. És hogy adjunk mankót, kapaszkodót azoknak, és akik nem tehetik meg, aki megteheti, meg a kedvét hozzuk meg. Az merül föl bennem, így a beszélgetés vége felé haladva, hogy nagyon sok értékes vezetői tapasztalatot, tudást osztottál meg, hogyha most egy ilyen eszenciát kéne mondani a végére, akkor mi lenne az a 3 eszenciális gondolat, amit haza tud vinni a hallgatónk, nézőnk a vezetésről? Klisé vagy nem klisé, de hogy merj önmagad lenni, ez az első így a vezetésben, és hogy ez egy nagyon nehéz, könnyűnek hangzik ez a mondat, de nagyon nehéz önmagunknak lenni, főleg egy corporate szervezetben, ahol tényleg ilyen dobozok vannak, hogy meddig érsz te és meddig nem, de hogy van egy belső hangunk, mindannyiunknak van egy belső hangja, és hogy én nagyon agitálok mindenkit, hogy tessék rá hallgatni. Azt tudja helyettünk sokkal jobban, mint mi tudjuk. Ez az első. És hogy nagyon nehéz, nekem is, minden nap nehéz, mert hogy így tök másfele sokszor mennék, mint hogy megyek. Tehát belső hang, a másik, hogy merjen önmaga lenni, és harmadik, hogy merjen segítséget kérni. Én azt gondolom, hogy például elmész Nyugatra, Amerikába, az tök normális, hogy mindenki coachhoz jár, aki akar sikeres lenni, és hogy ez egy teljesen természetes dolog, hogy az embereknek vannak edzőjük, meg van coachuk, meg kapnak segítséget, foglalkoznak a gyerekkori traumáikkal, és nem állandóan ülgenek valakinél, hanem hogy időszakosan is foglalkoznak vele. Nálunk ennek a kultúrája szerintem még így fejlesztést mondjuk így kíván, de hogy segítséget kérni nem ciki. Tehát belátni azt, hogy nem vagyok karizmatikus, nem ciki, el lehet még megtanulni. Belátni azt, hogy akarok jobb vezető, nem vagyok elég ügyes vezető, elmegyek és megtanulom mástól. Ezek szerintem fontos, vagy nem vagyok a pénz. Hiába vagyok cégvezető már 20 éve, nem értem a pénzügyeket, akkor nem ciki elmenni megtanulni. És hogy kérdezni nem szégyen. Minden vezetőnek és leendő vezetőnek is fontos, hogy folyamatosan képezze magát. Erre jók persze a tréningek, a képzések, de mellette én jó szívvel ajánlom számodra is a hangos könyveket. És létezik egy külön applikáció erre, Voice-nak hívják, én kezdetek óta előfizetője vagyok. És a Voice-ban 2500-nál is több önfejlesztő, menedzsment, vállalkozás, illetve kommunikációval kapcsolatos hangos könyv található. Ha szeretnéd kipróbálni a Voice-t, az első 30 napban 90%-os kedvezménnyel, igen, jól hallottad, akkor menj föl a karizma.hu/voice oldalra. karizma.hu/voice, e-mail címedet megadod, és már érkezik is a kupon. Most pedig vissza hozzád, Kornél, eljött a villámkérdések ideje. Villámkérdések, villámválaszok. Oké. Ha újra kezdenéd a karriered, mi az, amit másképp csinálnál? Lassabban csinálnám. Nem kapkodnék ennyire. Nem kell nekem 29 évesen cégvezetőnek lenni, meg 35 évesen ügyvezetőnek. Komótosabban egy kicsivel. Mi az a hiba, amit leggyakrabban el szoktál követni? Gyorsabban válaszolok, mint kellene. Beszűkülök, és nem adok időt magamnak, hogy gondolkodjak. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Hát, hogy meg tudom csinálni. Meg a hiszek benned, nem tudom, neked van-e élményed. Igen, olyan embertől, akinek nagyon sokat jelentett nekem. Az, hogy hidd bennem. De ez nem tanács.
Ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor minek köszönheted a sikeredet? Kitartásomnak. Mi a legnagyobb félelmed? Hogy nem vagyok elég jó, hogy nem leszek elég jó, hogy nem sikerül. Ezek. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy ez őrültség? Hát például az, hogy eljövök a cégből. Az, hogy én egyéni vagy vállalkozó leszek, az, hogy én más fogok csinálni, mint amit eddig csináltam. Mi az a szokás, ami legpozitívabb hatással van az életedre? Sport, rendszeres szauna, majdnem rendszeres meditáció. Mi az, amiről sokan nem gondolnák, de számodra kihívást jelent? Nem vagyok egy technikai alkat. Tehát én egy cső boomer vagyok ilyen technikai dolgokban, úgyhogy ha be kell egy Zoom linkbe lépni, akkor az néha kihívást okoz. Ezt mit tanuljak? Miért vagy a leghálásabb az életedben? Az egészségemért első körben. Meg azért, hogy tudtam önmagam választani most. Azért nagyon-nagyon hálás vagyok. Nagyon. Mikor sírtál utoljára és miért? Kérlek szépen 1 vagy másfél héttel ezelőtt készült el, hogy azt az írást kitettem, és valahogyan annyira megérintődtem, van is egy barátom, akit felhívtam, hogy figyelj már, mondom, én itt ilyen könnyekkel találkoztam itt azt mondja, hogy ő is érzi, és ő is. És hogy annyira érdekes volt, hogy az a fajta teher, amit én éreztem, meg nem éreztem pontosabban, de valószínűleg nyomott engem, az kapott egy léket, és ez néhány könyv formájában így meg tudott jelenni. Nagyon szürreális volt, mondjuk így. Mi a legnagyobb álmod? Hát nagyon szeretnék családot, úgyhogy az álmom az, hogy valahogyan ez így alakul majd. Kornél, hogy lehet veled kapcsolatba lépni, hogy lehet követni a te életutadat? Jelenleg a LinkedIn-en a legegyszerűbb, és ott viszonylag aktív is vagyok. Nem voltam elég ügyes abban, hogy legyen egy hónapom, nincs is még, mert még nem tudom, hogy fog csinálni pontosan. Úgyhogy LinkedIn-en bátorítok mindenkit, hogy kapcsolódjunk, beszélgessünk. Én nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat, és ennyire nyíltan és őszintén beszéltél a vezetői kihívásaidról, sikereidről, és a jövőről is, amiről még nem tudunk mindent pontosan. Köszönöm, hogy itt voltál. Nagyon köszönöm a lehetőséget, jól éreztem magam. Köszönöm szépen. Én bevallom, hogy a beszélgetés hatása alá kerültem, de van egy jó hírem számodra. Ha te is értékesnek találtad, akkor hoztam egy másik Karizma Podcast epizódot, ami szintén hatással lesz rád, szintén nagyon inspiráló lesz. Mindössze annyit tegyél meg, hogy kattints ide, a képernyő jobb felső sarkába, és már indul is. És bízom benne, hogy feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.